Na várja, az a baj, hogy tele van a kezem a kamerával, és nem tudok jelezni. Na mindegy, legyen az, hogyha megrázom a kamerát, akkor kezdheted, jó? Ez a sok félénk ember, ez 8 gram bikaherét sem enne meg. Meleg a hó. Ha viccből a te hasadra ugrana rá egy vipera a metrón, a kórházba visszavinnélek, hogy ne fulladjál bele a zsigereidbe. A Majka és mostanában már én is, meg a Curtis úgy írunk dalokat, hogy séta közben kimondunk mindent, ami az eszünkbe jut. Aztán meg persze nem mindig jók ezek a sorok, de máskülönben nem derül neki sohasem, hogy a fejedben olyan szövegek is vannak, amilyeneket még soha senki nem talált ki. Azért még egy kicsit továbbra is megakaszt, ha furcsán néznek az emberek, de ezzel még talán a Majka is így van néha, hát még a Curtis. Na mindjárt nyomok egyet, ha elmentek. Ezek a csibészek, meg ez a másik néni. Egy kis macska megérzi, ha mellé ülnek a buszon, a kocsmában csúzlizni, az lehet, hogy nem jó. Amíg te zavarodban belemártod a csirkédet egy sörbe, én azt élvezem, ha bekapja az ujjaimat egy fóka. Hol van itt egy zebra? Egyenesen mehetek, de balra nem. De már tudom, mit csinálok. Holnap az első üzletbe én bemegyek, bérlek autót. Először furcsának tűnhet ez az egész. De mostanra szerintem a srácok is rájöttek, hogy mennyire hasznos az, amikor az ember az utca közönsége előtt gyakorolhatja a rögtönzést. Én már nem adom el máskor a gumikacsáim. Ez a gumikacsa egy medvéhez ment férjhez, és ilyen állarcokat visel. Néha azért körülnézek. Milyen fagyi az, amikor még epret, és nem úgy keserű mandulát, de még palacsinta ízű, hamar lejáró tejet se tesznek bele. Eddig sem ettük meg, és most sem. Ha meg egy kis nyugi kell, messze megyek a várostól. Pláne most, hogy már van kocsim. Miért kellett vonatkulccsal lemosatni a plafont? Az mi az ott? Egy sas ül az autómon. Ott egy ember se ül, a másik oldalon ott valami egyszemű vizsla ül. Ez tényleg furcsa, de ha többet nem mosol fogad, beperelnek, és bikaheréből már nem ehetsz soha. Nem tudom, mit mondjak. Jó lenne úgy rögtönözni, mint a Majka. Egy csajomnak sem volt még szeme. Vagy úgy érteni a nőkhöz. Nézzük meg az alagutat sötétben. Ja, és ő még teleportálni is tud. Na figyelj, most itt vagyok lent, most fölteleportálok, csak ezt nem lehet olyan sokszor megtenni, hogyha másokkal vagyok, mert a 8. ilyenbe te már simán belehalsz. Az ember ilyenkor atomjaira hullik szét, és lehetetlen lenne megváltanom. Az Erzsit megváltottam egyszer. Sült kaviárt ettem ma, egy jeges medve ment a házamba. Úgyhogy a ligetben sátoroztam egy osztrák ősemberrel, és még mindig mellette lakok. Elvesztettem azt a hajcsatodat. De a Curtis majd biztos ad egyet, ha végre ideér. Na ja, a Curtis néha durván el tud késni, de szerintem csak azért, mert kicsit túlparázza a dolgokat. Én néha még nem bízhatok meg abban se, hogy nem fogom megdobni egy kukászsákkal a nagykövetnek a Mercedesét. Én most rosszul leszek, nekem még mindig ez a körforgás tesz be. Talán ha kinyitom a szemem, jobb lesz. Oké, gyerünk, menni fog. Jó az úgy nekem, hogyha gyaloglok és nem repülök. Porból lettem, de fölkeltem, majd alsó gatyában fekhetünk, mint Beethoven. Egy tájfutó előtt azért én elfáradnék. Nem szeretem ezt a helyet, mert itt emlékszem egyszer egy foltos gekkó az úttestről a fejemre ráment. Hú, de piszkosak itt a padok. Ha ülni fogunk, kaphatok majd egy sámlit. Kimehetsz. Néha azért azt érzem, hogy egyedül vagyok ebben az egészben. Jó, ez a sámli hülye ötlet volt. De hát valakinek meg kell tanítani ezeket a fiatalokat a dolgokra. Most például arra, hogy hogyan kell helyrehozni egy szakítást egy spontán szerenáddal. Hogyha én maradhatnék veled, lehetünk 2 fóka egy öreg bácsi kertjében. Mi a fenét akartok, ti kövér állatkák, így szólalt fel Szijjártó Péter egy zavarba ejtő helyen. Az M1-nél nagyon megdöbben. Otthon kutyám van, de elalszanak mellette a betörők, hogyha leülhetnek torpedózni. De a kutyaversenyen ez a kutya se lesz.